Dicsőséges nagyurak, hát hogy vagytok? Viszkete úgy egy kicsit a nyakatok. Új divatú nyakra való készül most számotokra. Nem cifra, de jó szoros. Tudjátok, ahogy mennyit kértünk titeket, hogy irántunk emberiek legyetek. Vegyetek be az emberek sorába, rimánkodott a szegény nép, s hiába. Állatoknak tartottátok a népet, hát ha most, mint állat fizetti néktek, ha megrohan, mint vadállat bennetek, s körmét, fogát véretekkel festi meg? 1000 évig híztak rajtunk az urak, rajtok most a mi kutyáink hízzanak, vasvillára őket, aztán szemétre, ott tegyék a kutyák őket ebédre. Hanem mégsem, atyafiak, megálljunk, legyünk jobbak, nemesebbek náluk. Isten után legszentebb a nép neve, feleljünk meg becsülettel nékie. Nem érünk rá várakozni, szaporán, ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha bennünket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti nektek.